Sziasztok, ez itt a Garázs, én Frócsányi Péter vagyok. A mai videóban megnézzük a szemlencsét. A szemlencse egy gyűjtőlencse, ami arra való, hogy egy tárgyról egy ernyőre képet tudunk kivetíteni vele. Két eltérő távolságra lévő tárgyról is kaphatunk képet, persze egyszerre csak az egyikről, a lencse mozgatásával. A szemünk esetében a retinát mondhatjuk ernyőnek, és a lencse és az ernyő távolsága nem változtatható, tehát hogyha távolra és közelre is szeretnénk látni, más megoldáshoz kell folyamodnunk. A szemlencse modellezéséhez egy ilyen PVC csődarabot használunk, ehhez csatlakozik egy gumicső, annak a végén pedig egy fecskendő található. Szükségünk van továbbá két ilyen keretre, az elsőre helyezünk rá egy celofán darabot, majd pedig erőszakoljuk bele a keretbe a PVC csődarabot, és akkor kezdjük el beletölteni a vizet. A garázson olvashatjátok, hogy érhetitek el könnyen, hogy tele legyen a tartályotok, és még a fecskendőbe is jusson egy kis víz. Ha ezt sikerült elérni, lezárjuk az egészet, és akkor kész is van a szemlencse modellünk. A fecskendő arra való, hogy változtatni lehet vele a lencsében lévő nyomást, ezáltal a lencse görbületét és fókusztávolságát. Hogy ez miért jó? Hogy mekkora nyomást kell létrehozni a lencsében ahhoz, hogy adott távolságra lévő tárgyról képet tudjunk készíteni, de erre most nem térek ki, meg a valóságban a szem nem is egészen így működik. Olvassátok el a garázson, hogy. Ennyi volt már a kísérlet. Sziasztok! Ez zseniális.